Szeretettel köszöntöm a nézőket, ez az EU Vízió adása, itt a Magyar Újságírók Országos Szövetségének sajtóházában, én Ónodi Molnár Dóra vagyok. A mai adás vendége Latman Tamás nemzetközi jogász, akivel a következő 40 percben úgy beszélgetünk külpolitikáról, hogy az valójában belpolitika. És köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Üdvözlöm a nézőket. Elsőként a legaktuálisabb kérdéssel kezdünk, mert most nem mehetünk el amellett, hogy adásunk felvételének napján fog találkozni Donald Trump és Orbán Viktor. Ennek a nagy miniszterelnöki delegációnak egyébként része a külügyminiszter, a nemzetgazdasági miniszter, az innovációs miniszter, a honvédelmi miniszter, az építésügyi miniszter, tehát tényleg mindenkit is kivitt a miniszterelnök, és a delegációhoz kapcsolódnak vállalatvezetők, lobbisták, tehát nagyon sok mindenki kiment most Amerikába. Azt nyilatkozta Szijjártó Péter külügyminiszter, hogy hangsúlyos napirendi pont lesz a béketeremtés lehetősége. Mit látsz, hogy próbál valahogy visszajönni abból a belpolitikai kudarcból, hogy mégsem valósult meg október végén, november elején ez a találkozó Vladimir Putyinnal és Donald Trumpal, amire annyira készült Orbán Viktor, és mint béketeremtő jelent meg ebben a történetben. Ez inkább belpolitikai játszma lesz, vagy itt tényleg lesz valami, amit elér Magyarország számára? Inkább úgy is föltehetem a kérdést, hogy mi az a maximum, amit el lehet érni? Alapvetően mindenképpen abban szerintem viszonylag biztosak lehetünk, hogy van egy egyértelmű belpolitikai éle ennek az egész látogatásnak, meg a köré szervezett felhajtásnak. Ugye hát nem csak a félkormány utazik a miniszterelnökkel, hanem az összes fideszes, meg Fidesz közeli influencer, megmondó ember, sajtómunkás, háttérintézmény, propagandaintézmény vezető, stb. Tehát láthatóan egy hatalmas nagy slepet visz ki magával a miniszterelnök azért, hogy hát nyilvánvalóan azért legyen majd ki örüljön az ő hatalmas győzelmének és sikereinek, mert jelenleg az amerikai médiában még úgy nagyjából ugye a harmadik oldalakra se kerül ez a látogatás, lássuk be. Viszont úgyis a magyar célközönség, a célcsoport, szóval annak meg tökéletesen jók a saját influencerek, hogy azt lefedjék. Hogy egyébként nemzetközileg milyen hatása lehet egy ilyen találkozónak, azt azért nagyon nehéz kitalálni, mert egyrészt Magyarországnak amúgy a külpolitikai mozgástere EU tagként is viszonylag szűk. És pont azokban a témákban, amikről a magyar kormány beszélt az elmúlt időszakban, ilyen átfogó gazdasági megállapodásokról, meg ilyesmikről hallottunk gondolatokat, ez azért az Európai Uniós keretben nagyon fér bele. Tehát az Európai Uniós tagállamoknak nincs önálló külkereskedelem politikájuk, azt ugye az EU-ban egységesen az EU-n keresztül csinálják. Tehát az, hogy mondjuk egy magyar-amerikai nagy átfogó kereskedelmi megállapodás megszületik, az ebből a szempontból igen valószínűtlen. Nem azt állítom, hogy kizárt, viszont akkor annak a tartalma is azért jelentősen elég szűk lesz, mert hát a magyar állam nem szerződhet ki, úgymond, az Európai Uniós tagsága felállította korlátok meg keretek alól. Tehát itt nagyon szűk a mozgástér, ahonnan már lehetett hallani, hogy volt megállapodás, állítólagos megállapodás, hogy majd amerikai fűtőelemeket vásárol Magyarország a következő években. Például, ugye ez egy ilyen hatáskör határon billeg, ahol azt gondolom, hogy van mozgástere a kormánynak. Az egy másik kérdés, hogy ezek jó ötlet vagy nem jó ötlet. De alapvetően ilyen kis partikuláris eredményekre szerintem lehet számítani, majd ugye ezeket a partikuláris eredményeket majd hatalmas nagy stratégiai győzelemmé fogja fölfújni a közpénzen kiutaztatott influencerek tömege, akik már most szerintem hálát adnak az életnek, hogy ők egy csőben ülhetnek Orbán Viktorral. Tehát ez egy megépített történetek jönnek majd ki ebből. De egyébként ezen túlmenően nagy stratégiai megállapodás szerintem nem várható. Az orosz-ukrán háború kapcsán meg pláne nem, mert azért az, hogy az orosz-ukrán háborúról a magyar meg az amerikai vezető beszélget, az nagyon jó, de hogy sem az oroszok, sem az ukránok attól nem fognak meghatódni, abban biztosak lehetünk. Szóval nagy globális hatása, meg politikai hatása nem lesz. Amire még esetleg lehet számítani, hogy a rezsim önigazolása és saját meséi szempontjából fontos eredmények, éppen kit veszünk le az amerikai szankciós listáról például.
Tehát ilyenekben. Jó is, hogy ezt behozod, mert az egyik fő téma ugye az orosz olajszankciók aluli mentesség kérelme lesz. Ugye Trumpnak ez a stratégiai célja, hogy szankcionálja az orosz energiavásárlást, és hát Magyarország ez alól most szeretne kivétel lenni. Néhány nappal ezelőtt egy amerikai újságírói kérdésre sajtótájékoztatón Trump egyértelműen azt mondta, hogy Magyarország sem kivétel ez alól. Igen. Ez egy elképzelhető forgatókönyv, hogy mégiscsak még az amerikai külpolitikai stratégiai irány ellenére is kap egy uniós tagállam felmentést? Az a hatáskör határon billegés, amire utaltam az előtt. Vannak ilyen kérdések. Ugye az energiapolitika például az Unióban egyrészt uniós hatáskörre osztott inkább, tehát ebben azért van tagállami mozgástér. És az Európai Unió eddig sem tudott, és nem is nagyon akart, azért ezt rögzítsük gyorsan, mit csinálni azzal, hogy Magyarország bizonyos mértékű egy külön utas politikát végez ebben a kérdésben. Miért nem akart? Nagyon egyszerű, azért, mert emögött van mindig egy politikai alkú. Tehát az, hogy a magyar kormány nem fekszik mindig leküzdhetetlenül keresztbe az uniós szankciós politikának. De tudjuk, hogy Orbán Viktor mindig elmondja, hogy itt a világ vége van az uniós szankciós politika miatt, de aztán valamiért mégis mindig a magyar kormány megtámogatja azokat. Akkor támogatja meg, és erről gyakran már a magyar média sem számol be. Miután valami partikuláris alkut egyébként meg tudott kötni, mondjuk az Európai Bizottsággal. Hogy oké, akkor az Európai Unió nem fog többet olajat importálni az Egyesült Államok, Oroszországtól hajón. De vezetéken oké. Tehát itt a pici alkú. Magyarország számára vezeték fontos, tengeri szállítás nem fontos, itt meg lehet alkudni, a tengeri szállítást teszik ki az Európai Unióba irányuló orosz olaj forgalom 95%-át, oda teszünk rendesen, és az 5% meg le van tojva, és Viktor örülhet. Tehát ilyen pici partikuláris alkuk mindig vannak. És lehetnek, mert ez nem... De a fő szankciókat megszavazzák. Igen, a fő szankciót megszavazzák, és akkor mindenki boldog. Tulajdonképpen ilyen szimbolikus, ideológikus ügyekben szokott vétózni. Így van, meg olyan ügyekben, és most nem Orbán Viktort akarom védeni, meg pláne nem támogatni, de voltak olyan ügyek az elmúlt években az uniós szankciós politikában, ahol a magyar kormány fölmérte azt, hogy egy szankciós döntés abban a formában valóban árt nem csupán a Fidesz párt érdekének, hanem valóban magyar érdeknek, és akkor azt megpróbálták elintézni, hogy az egy dolgot kivegyék a csomagból, és akkor, hogyha azt már kivették, akkor azt meg lehetett szavazni. Tehát ezen a területen azért sokszor egyfajta reálpolitikai mintázatot is követ a kormány egyébként. Akkor tulajdonképpen mondhatjuk azt, hogy bár így elsőre nem látszik a magyar választók felől nézve, hogy ennek a hintapolitikának van haszna, de én azt gondolom, hogy van haszna. Van haszna, csak a probléma az, hogy ha végzünk egy költség-haszonelemzést, akkor a költségei aránytalanul nagyok. Mondok egy konkrét példát, csak hogy a nézők nem maradjanak itt nagyon a bizonytalanságba, és erről ezt a példát én már többször is hoztam, hogy amikor mondjuk egy uniós szankciós elképzelés, egy határozat, szankciós rezsim alá vonna egy olyan orosz vállalkozást, akivel szemben a magyar államnak, vagy a fővárosi önkormányzatnak van még ügye, például a 3-as metró garanciális javítása. Hogyha úgy születik meg a szankciós döntés, hogy ez a cég rögtön aláesik, akkor ez a cég szétárja a kezét, és azt mondja, hogy hát nem tudom kijavítani ingyen, bocs, mert hát nekem nem szabad. Most ilyenkor azt gondolom, hogy ez egy reális politikai, ambíció, hogy akkor az a cég adott esetben mentesüljön a szankciós intézkedések alól. Ilyenekből láttunk egy-két példát, már aki akart látni, megnézte ezeket, csak én azt gondolom, hogy ez azért nem feltétlenül jó és helyes, mert egyébként a költségarány, a költség-haszonelemzés mindenképpen nagyon negatív dolgot dob ki a végén, tehát nem biztos, hogy ezeket megéri csinálni. A magyar állam úgy dönt, hogy megéri, viszont nem is nagyon akar erről sokszor nyíltan beszélni, hiszen beismerni azt, hogy a 3-as metró felújításnál gondok vannak, az politikailag nem megy. Tehát erről a kormány se beszél, ezekről a dolgokról. Az ellenzék meg nyilván nem beszél róla, mert minden rossz, amit a kormány csinál, Orbán Viktor, maffia állam, Oroszország, orosz pincsi, stb., amik részben igazak, de azért a kép egy kicsit bonyolultabb ennél. Szóval nagyon sokszor van ilyen, és például az amerikai olajszankció kérdése, itt teljesen elképzelhető és életszerű egy olyan felállás,
Nem tudom, hogy sikerül elérni, de azt gondolom, hogy a kormány erre lő, hogy az amerikai kormány, őt nem érdekli az EU. Az Egyesült Államok kormányzata olyan szankciós policyt alakít ki, amilyet ő akar. Nyilván politikai értelemben jó neki, ha egyeztet az EU-val, de nem biztos, hogy akar egyeztetni az EU-val. Tehát Trump akár megteheti azt, hogy ő egy olyan amerikai, orosz ellenes, akár olajszankciós politikát ír elő, amiben azt mondja, hogy hát kivéve Magyarország. Aztán meccselje le a szenátussal, hogy a szenátus mit szól hozzá, az már az ő problémája. Az Európai Unió nem biztos, hogy foglalkozni fog ezzel, és a Trump meg egészen biztosan nem fog az Európai Unióval foglalkozni, és itt van egy szűk tér, ahol át lehet csúszni. És szerintem Orbánék most ebben a témában konkrétan erre lőnek, hogy kapjanak egy ilyen kedvezményt az amerikaiaktól, Brüsszel felé vonogathatják a vállukat, hogy hát nem mi voltunk, semmi közünk hozzá, hát Trumpal beszéljétek meg, de akkor onnan, mert ugye a bizottság ebből kicsit fölemelhetné, vagy fölvonhatná a szemöldökét, hogy ez egy kicsit, mintha megtöri a külkereskedelmi egységet, de hát erre megmondhatja azt a magyar kormány Brüsszelbe, hogy hát semmi közünk hozzá, beszéltek meg Trumpal, hogy csúnya dolog, de nem mi csináltuk, hanem ő csinálta. Dumának ez jó, és nem szabad elfelejteni, hogy miközben mi most szakpolitikai dolgokról beszélünk, amiket lehet, hogy a nézők nem is érdekli őket, és már elvesztettem az összeset a harmadik percben, de utána ezekből politikai meséket írnak. Washingtonban is, Brüsszelben is, meg Budapesten is. És ebből a konstellációból kijöhet egy olyan mese Orbánnak, hogy elintéztük, megoldottuk, ránk nem terjed ki, Trump a barátunk, minden klassz, én intéztem el, nem a magyar Péter. Ez azon múlik, hogy a magyar választónak bejön-e az hosszú távon, hogy az a nemzet stratégiai cél, hogy maradjon az orosz energiafüggés. Ez egy eldöntendő kérdés. Erről az ellenzék beszél helyesen, hogy ez nemzetstratégiailag egy értékelhető, hosszú távú elköteleződés. Erről az Orbánék nem beszélnek. Ők azt mondják, hogy olcsó olaj, olcsó gáz. Nem igaz, de mondják. És az átlag ember meg valahogy úgy gondolkodik, hogy jó, persze biztos. Most elvezzünk egy kicsit európai vizekre. November elején elfogadott egy jelentést az Európai Parlamentnek a jogállamisággal foglalkozó szakbizottsága, egy jelentést, hogy nem változott pozitív irányba, hanem még romlott is a jogállamiság helyzete. Ez egy azért érdekes szavazás, mert itt kétharmaddal szavaztak a képviselők ennek a jelentésnek az elfogadására. Ez persze egy szakbizottság és még plenáris elé fog kerülni, de mindenképpen jelzésértékű, hogy így vagy úgy megváltozott az Európai Parlamentnek az összetétele a tavalyi választás óta, de úgy tűnik, hogy az alapértékek tekintetében azért még nagy többséget élvez a hagyományos európai értékek mellett elkötelezett mainstream, illetve hát ugye nyáron is kijött egy jelentés ezzel kapcsolatban, azt még a bizottság adta ki, hogy sok probléma van még mindig a civilek helyzetével, a médiával, és hát ugye az egyik fő kérdés az, hogy az integritás hatóság nem tudja végezni a dolgát, állandóan falakba ütközik, tehát a korrupció felderítésével kapcsolatban is sok a kritika, ez ebben a parlamenti jelentésben is benne van. Hogy gondolsz ezekre a dokumentumokra? Nyilván politikai nyomásgyakorlás eszközeként használja a parlament is, hogy a bizottságra nagyobb súlyt helyezzen, de ha esetlegesen lesz kormányváltás 2026-ban, mik azok a sarokpontok, amelyekkel tudna korrigálni egy új kormány, hogy ez a jogállamisági jelentés a következő évben egy kicsit javuljon Magyarországról? Ugye ezek a jogállamisági jelentések és egyéb kritikák azért szerencsére sokszor elég határozottan megjelölik a problémák okát. Tehát az azért nem igényel különösebben megugorhatatlan intellektuális kihívást, hogy valaki ezeket elolvassa és értelmezze. Politikailag az lehet, hogy nem egyszerű, hogy ezt beültesse a gyakorlatba, de amikor megfogalmazzák különböző aktorok, most teljesen mindegy, hogy ki, hogy például az ügyészség működésével, az igazságszolgáltatás működésével ilyen problémáik vannak, akkor abból elég világosan látszik, hogy bár azon mi most Magyarországon nagyon hosszasan vitázhatnánk, és szerintem kell is, hogy vitázzunk, hogy néz ki, hogy nézzen ki mondjuk a legfőbb ügyész. Ugye ebben én egy alapvetően nagyon népszerűtlen álláspontot szoktam képviselni, de azt gondolom, hogy az egyetlen szakmailag helyes álláspont. Jelesül azt, hogy jöjjünk már le erről a kamu baromságról, hogy a legfőbb ügyésznek függetlennek kell lennie, ez hülyeség, ezt hagyjuk abba.
Tehát rendeljük a legfőbb ügyészt a mindenkori kormány alá, készpassz. Szoktam emlékeztetni, hogy Magyarországra történelmileg a független legfőbb ügyész intézményét az 1949-es sztálinista alkotmány hozta el. A Szovjetunió legfőbb ügyésze mintájára, akinek a feladata a szocialista törvényesség óvása volt, akár a kormánnyal ellentétben is, és ezt a borzalmas bolsevik modellt vettük át 49-ben. Nem véletlen, hogy az alaptörvénynél ezt nem szüntette meg Orbán Viktor. Tehát a nagy visszarendeződés, meg kommunistátalanítás ellenére ez a csőstül kommunista intézmény, ez benne maradt a rendszerben. Ezen nagyon fontos társadalmi politikai vitát lehet lefolytatni, azt gondolom, hogy kinek van igaza, nyilván nekem, de attól még a vitát le lehet folytatni. Hát meg, hogy legyen elszámoltatható. De ezt a problémát jogalkotást egyébként ki lehet ütni azzal, és erre ugye a 2015 óta hallunk intenzívebb ígéreteket, például az uniós ügyészséghez való csatlakozás intézménye, ezt egy ilyen gordiuszi csomóként átágja ezt a problémát. Miközben azért azt tegyük gyorsan hozzá, hogy az uniós ügyészséghez csatlakozás ma szükséges, de nem elégséges. Mert 2015-ben ez még értelmezhető volt, hogy az hozott volna a változást, amikor mondjuk mi erre népszavazási kezdeményezést indítottunk. 15-ben ennek még lett volna értelme, de az elmúlt 10 évben Orbánék azért begyűrték nagyon durván a bíróságokat is. Tehát innentől kezdve az uniós ügyész nem ér semmit, mert az uniós ügyésznek is a tagállami bíróságra kell mennie. Tehát a probléma megnőtt időközben, tehát ez egy fontos dolog, hogy megtörténjen az, hogy az uniós ügyészségnek aláveti magát Magyarország. Apró lábjegyzet, hogyha nem teszi meg, akkor megteszi az unió maga, mert csak annyit kell csinálni, hogy például az uniós programoknál előfeltételként előírhatják bármikor, hogy csak olyan pályázhat, ahol van uniós ügyészség, csókolom. Tehát az Orbánék is tudják, hogy kölcsönvet időn léteznek, tehát ez nem sokáig tart ki. Szóval ezt mindenképpen meg kell lépni, mert ez egy fontos eredmény. A másik például a bírósági ügyelosztási rendszer automatizmusának a megoldása, amit hát nem akarom túl technikázni és technikai dolgokkal szórakoztatni a szegény nézőinket, de az, hogy ugye mindenki tudja, hogy a bírósági rendszerben az ügyelosztás oldja meg, hogy lesznek az ügyek elbírálva. Ennek automatizáltsága nagyon régóta téma, ugye most már elvileg a kúrián ez úgy, ahogy megvan oldva, és a kormány jelenleg játsza a darumadarat, hogy hát ott meg lehetett, de máshol nem lehet. És akkor ezen nagyjából mindenki röhög, hogy miért ne lehetne, simán lehetne. Nyilván a kormány ilyen kétségbeesett utóvét harcokat folytat ebben a témában, és ezért jönnek ezek a nagyon határozott, most pont az EP azt hiszem erre nem tért ki, de a bizottságnál ez gyakran az igazságszolgáltatás függetlensége fejezetben mindig megjelenik. Szóval vannak ilyen lépések, amiket azonnal jogalkotói úton meg lehet csinálni, csak a probléma az, hogy ez megint a szükséges, de nem elégséges kategória. És az a baj, hogy olyan mértékben rongálta el a bizalmat a magyar állam teljes spektruma, nem csak a kormány, most lesznek nagyon népszerűtlen, nem csak a kormány, de a rendszer tere van olyan bírókkal, olyan egyéb szereplőkkel, akik kollaboráltak és kollaborálnak, és a külvilág ezt látja, nem lehet mindent jogalkotással megjavítani. A magyar igazságszolgáltatás rendszere egy-két kiváló példa kivételével nem azt mutatta az elmúlt években, hogy komoly problémája lenne a beavatkozásokkal. Azért csak hadd utaljak arra, hogy Még olyan se volt nagyon a közelmúltban, csak Magyarországon, hogy a bírók utcára vonultak és tiltakoztak. Ami szóval egy kivétel. Van azért igen, a immunitás abszolút, is ez a kivétel, de azért hadd emlékeztessek arra, hogy Hernádi Zsolt MOL vezér európai letartóztatási parancsát azon az alapon tagadja meg a magyar állam mióta, hogy hát ő jogerősen ártatlan. Elbáboztak egy kamu büntetőeljárást a magyar bírósági rendszerben, és érdekes módon azzal kapcsolatban nem hallottam a bírókat tiltakozni. Szóval nagyon sok probléma van a rendszerben, ezeket jogalkotási, meg politikai úton előállhat akárki. Előállhat akármilyen messiás, akármilyen csillogó szemekkel, meg gyönyörű ígéretekkel. Lehet, hogy a magyar választók el is hiszik neki, a nemzetközi környezet nem biztos, a befektetői környezet nem biztos, az uniós intézmények nem biztos. Tehát le kell tenni az asztalra a munkát. Ennek az első lépésre mondtam, hogy ilyen egyértelmű, szimbolikus jogalkotást kell letenni az asztalra, és mellette egyébként az egész társadalomnak és a különböző alrendszereknek is bizonyítania kell végre, hogy ők ennek megfelelően fognak működni.
Tehát aki csodát vár egy kormányváltástól, az óhatatlanul és mindig csalódni fog. Arra emlékeztetnék, hogy akik 2010-ben a Fideszre szavaztak, ők is csalódtak sokan, mert rögtön nem történt meg a varázslat. De hogyha el se kezdjük ezt a munkát, ha el se kezdjük ezt a folyamatot, akkor garantáltan sorra. Igen, és akkor most bele sem megyünk abban, hogy ha esetleges váltásnál mekkora felhatalmazást kap az új kormány. Igen, nyilván az ez is egy technikai kritikus. kérdés, csak örülök, hogy nem akarunk belemenni, mert ebből csak beleragadnánk, igen. De azért azt sem felejtsük el, hogy milyen beépített akadályok és gátak vannak ott ugye a Fidesz által beásott utolsó pillanatban. Valószínűleg megint láthatjuk, hogy egy-két független aktor, vagy mindentől független módon hirtelen majd a választás előtt pár hónappal lemond, hogy a kétharmad még úgy véletlenül a helyükre szavazhasson valakit teljes hivatali időre. Szóval ez még előttünk van, ebbe sem menjünk most bele szerintem. Ha röviden kellene összefoglalni, akkor mi a véleményed arról, hogy mennyi pénz hozható haza még ebben az aktuális költségvetési ciklusban? Erre ha azért nem természetesen váltás van, mert az nyilvánvaló, hogy Orbán Viktor nem fogja hazahozni, és hogyha ő nyeri a 26-os választást, akkor ezt beáraszta, hogy erről a pénzről azért nagyon lemond. nehéz válaszolni erre a kérdésre, mert ehhez azt kéne pontosan tudni, amit én most nem tudok, hogy egészen pontosan, összegszerűen mik azok a keretek, a lehetséges költséges pályázati és egyéb keretek, amiket már elbuktunk. De ezeknek vannak bizonyos pályázati és egyéb határidei. Ugye voltak ilyen számítások pár milliárd euró tekintetében, amit még hogyha a kormányváltás utáni új kormány még valami varázslatot tesz, akkor még augusztus végéig még van egy pár milliárdot meg tud menteni, hát ez vagy sikerül, vagy nem. Ilyenkor egyébként nincs jogilag mozgástere a kormánynak abban, hogy esetleg határidő módosításért lobbizzon? Jelenleg nincsen kialakított jogszabályi kerete az ilyennek, de ha van politikai szándék, és meg tudja győzni a kormány a többi tagállamot, ugye ezt megint ne felejtsük el, hogy az Európai Unió nem egy állam, nem egy föderális állam, hanem egy nemzetközi szervezet, ahol bár a tagállamok nem szeretik bevallani, mert mindig szeretnek valaki mögé bújni. Az egész EU egyik leghasznosabb funkciója évtizedek óta, hogy a kormányzatban dolgozó politikusok akárhol, akármelyik EU tagállamban mindig van kire mutogatni. Jelzem, ezt megtanultuk az Egyesült Államokból. Tehát ott a washingtoni bürokratákra mutogatnak, itt meg a brüsszelire. Tehát, hogyha ebben van egy politikai szándék, és a többi tagállamban van egy politikai hajlandóság ennek elfogadására és támogatására, akkor szerintem a folyamatban lévő határidők módosítása nem kizárt. Ezt a tagállamok megtehetik, ha meg akarják tenni, ha van rá konszenzus, és hogyha egy kormányváltás tud olyan bizalmi többletet kialakítani az Európai Unió politikai közösségében, szerintem tud, akkor ezt meg lehet próbálni elérni. Nem állítom, hogy ez tuti biztos meg lesz, mert most én sem tudom éppen Lisszabonban, hogy gondolkodnak. Valószínűleg nem minden jól. esetre, ha van politikai szándék, de ha van politikai szándék, akkor ezzel meg lehet próbálkozni. Van remény. És ugye amíg a jelenlegi költségvetési keretidőszak ki nem fut, addig még a költségvetési keretben meghatározott összegekre nem kell véglegesen keresztet vetni. Aztán azt majd meglátjuk, hogy ha odaérünk, hogyha esetleg kormányváltás lesz, amit nyilván nem titok, hogy én alapvetően szeretnék, akkor meglátjuk, hogy ott milyen lehetőségek vannak, meglátjuk. Nyilván itt jönnek be azok a szempontok, amikre utaltál az előbb, hogy milyen politikai támogatottsága lesz az új kormánynak, milyen alkotmányos ereje lesz, milyen lesz az európai politikai környezet, a többi tagállam hogy fog hozzáállni. Nyilván azok az államok, amikkel Orbán Viktor az elmúlt években valami egészségtelenül szoros kapcsolatot alakított ki, ők nem fognak az új kormány segítségére sietni, viszont azért nem jelentős államokról és nem jelentős politikai aktorokról beszélünk, akár egy Fico, akár egy Babis, hogy is mondjam, Ficót kb. 2 perc alatt fogja befegyelmezni az Európai Uniós többség, Babis meg magától fog igazodni. Szóval ezek azért nem igazi szövetségesei Orbánnak, csak ő azt hiszi. Tehát nem lehetetlen, hogy akkor, hogyha van erre politikai szándék, akkor akár menteni is lehessen a források egy részét. De ami már elbukott, az már elbukott, ahol lejártak pályázati egyéb határidők véglegesen, és azokat a pénzeket
azok a pénzek nem lettek kifizetve, azokat már szerintem nem lehet visszahozni. És közben megformálódik a következő 7 éves ciklusnak a költségvetési kerete. Az jól látható, hogy mely kérdések azok, amelyek körül a legnagyobb vita robban ki. Az egyik ilyen kérdés az agrárium finanszírozása, ott egy egészen más pénzelosztási szisztéma szerint szeretnék a pénzeket továbbosztani, a másik pedig, hogy a jogállamiságot szigorúbban kérnék számon a tagállamokon. Na most Magyarország ebből a két szempontból is, hogy mondjam, kockázatos helyzetben van. Ugye csak ha szabad az agrárról, mert nagyon sok félreértés van az agrárpolitika tekintetében, és azt gondolom, hogy azt mindenképpen érdemes rögzíteni, függetlenül attól, hogy politikailag kinek mik a preferenciái, a kormányt kedveli, vagy az ellenzék valamelyik manifestációját, teljesen mindegy. Amióta van EU-s agrárpolitika, az ugye azóta van, amióta EU van. De agrárpolitika már az EU előtt is volt, ugye az európai gazdasági közösségnek is az egyik legfejlettebb. Amióta van ez több évtized, azóta mindig vita van fölötte. Tehát most, amikor az van, hogy megint előterjesztések, meg javaslatok vannak az agrárpolitika reformjáról, akkor azt például Orbán Viktor meghazudja annak, hogy ezt Ukrajna miatt. Nem igaz. Tehát amióta van agrárpolitika az európai kontinensen, hívjuk akár Európai Gazdasági Közösségnek, akár EU-nak, azóta mindig éles viták vannak az agrárpolitikán. Mert a tagállamokon belül is az agrárpolitika mindig is éles kérdés volt. És az egyik legnagyobb részét és ugye a költségvetésben is. Ugye most ebben próbált egy kicsit ilyen kommunikációs trükköket csinálni az elmúlt évtizedekben maga az EU is, hogy az agrárköltségek egy részét átcímkézték vidékfejlesztésre, hogy ne nézzem meg ki olyan borzalmasan, akkor a 60% helyett csak 40%. Szóval vannak ilyen kísérletek, mindenki politizál, mindenki kommunikációban játszik. Itt nagyon éles végpontok között mennek a vitában a javaslatok. Van az a teljesen ilyen vadliberális javaslat, hogy egyáltalán ne legyen agrárpolitika. És akkor ehhez képest vannak ennek a baloldali, meg a konzervatív attitűdjei is, hogy de azért mégiscsak legyen, de mondjuk ez a konzervatív, liberális, piacpárti megközelítés, hogy de legyen agrárpolitika, de akkor támogassuk a nagy gazdaságokat is, és van egy ilyen baloldaliba, ami inkább ilyen szociális szempontokat is bevisz. Ami ebből általában mindig kijön a végén, az egy ilyen nagyon borzalmas misung. Tehát egy kicsit ebből is, egy kicsit abból is, egy kicsit abból is. Próbáljuk piacpárti módon egyébként a szegényeket is támogatni, és azért a hatékonyságra is törekedni, tehát ez rettenetesen szórakoztató. És itt szoktam mondani egy számot, vagy egy számpárt, hogy érezze mindenki, hogy ha egy ukrán csatlakozásról elkezdünk beszélni, és akkor mondjuk a mostani pénzügyi rendszerben gondolkodunk, ugye a mostani pénzügyi rendszernek egy jelentős eleme az, amit úgy hívunk, hogy közvetlen földalapú támogatás. Ugye ennek az a lényege, hogy a termelő önmagában azért kap pénzt, mert van neki termőföldje. És akkor a termőföldjén ezt termel, azt termel, vagy éppen nem termel semmit, azok külön támogatásokkal lehet azokat befolyásolni. De az alap a közvetlen földalapú támogatást, azért kapsz pénzt, mert földed van, pont. Most ez könnyen kiszámolható, hogy mennyibe kerül. Jelenleg az Európai Unióban körülbelül 150 millió hektár olyan földterület van, ami jogosult közvetlen földalapú támogatásra. Ugyanezeket a kritériumokat megnézzük Ukrajnánál, akkor ott azt fogjuk látni, hogy Ukrajnában körülbelül 40 millió hektár van. Tehát, ha Ukrajna holnap csatlakozna a jelenlegi szabályok mentén, akkor csak a közvetlen földalapú támogatásra 150-40, tudja a fene, egyharmad, bocsánat, jogász vagyok, ehhez hivatalból hülye. Tehát körülbelül 30%-kal azonnal nominálisan meg kéne, hogy nőjön ez a költségvetési összeg. Ez kizárt, ez nem fog megtörténni. Tehát azt mondod, hogy az előcsatlakozásról szó sincs, csak 7 éves költségvetési ciklus alapján. Igen, és bocsánat, egy másik fontos szempont, hogy az ukrán birtokszerkezet viszont úgy néz ki, amit az Európai Unió a büdös életben nem fog finanszírozni és nem akar. Amerikai befektetők, nemzetközi nagy befektetők, stb. Tehát ami Ukrajnában van a földbirtokban, annak semmi köze nincs a klasszikus európai olvasathoz. Tehát ezért nevetek nagyon jókat, amikor arról beszélnek itt egyesek, hogy hát már 28-ban már Ukrajnát csatlakoztatni akarja az EU. Nem. Egészen biztosan az EU senkit nem akar csatlakoztatni.
amíg a saját házatáján rendet nem tesz. Ez a közös agrárpolitika ebben a formájában fenntarthatatlan, és nem a földalapú támogatás miatt. Orbán Viktor nyilván mindig erre hegyezi ki a témát, mert azt gondolja, hogy ezt az ő választói megértik. Bonyolultabb dolgokat nem akar rájuk szórni, de azt nagyon könnyű kétszer kettőzni, hogy ezt reálisan senki nem akarja, és ugye utalnék arra, említetted, hogy a következő 7 éves költségvetés tervezete már ugye elérhető, meg lehet nézni, semmi titok nincs benne, semmilyen egy kanyi eurócent nincs benne az ukrán csatlakozásra. Igen, mert az már ilyenkor megjelenik igen, az előcsatlakozással járuló. Meg kéne, hogy jelenjen, nem jelenik meg, tehát nincsen. Azért nem lennék meglepve, hogy a bizottság annyira trükközik, hogy ezt egyáltalán nem rakta bele egyelőre, de mivel ehhez a javaslathoz ő már elvileg nem tud hozzányúlni, ezért ez irreális. Szóval én azt szeretném kérni mindenkit, hogy ne dőljön be ezeknek az ijesztgetéseknek, és az agrárpolitikát is tessék úgy elfogadni, mint egy rettenetesen komplex, nagyon sok tagállami és politikai érdeket sértő kérdést. Tehát itt nem lesznek hirtelen megállapodások, az biztos. Viszont ennél a költségvetési keretnél konszenzus kényszer van, ugye? Igen. Tehát itt, hogyha Orbán Viktornak valami nem tetszik, akkor a vétóval tud fenyegetni. És ezzel ő dobálózik is. Tehát ez nagyon fura, mert 2020-ban, amikor hasonlóan feszült volt a helyzet, akkor még ő ezt úgy pacekban nem tolta be a magyaroknak. Ha kemény leszek, mint a videó, most oda megyek és kemény leszek. Csak úgy utalgatott rá. Most meg annyira akkorának tűnik a kétségbeesettség, hogy már mondja is. Hogy hogy fogalmazott? Hogy majd akkor kell oda menni és tartani a zsákot, valami ilyesmi. Most nem tudom, szerintem nem jó, hogyha egy miniszterelnök ilyen koldusképpel írja le magát, de az ő dolga. De most már előre beszél róla, hogy ő ott vétózni fog. Na most ez egy nagyon izgalmas dolog, mert igazából megint szerintem téved, meg az egész stratégiai stábja ilyen téves gondolkodásban van, hogyha ők komolyan ezt gondolják, hogy ez működni fog. Halkan jegyzem meg, 20-ban sem működött. Tehát ott is körbejárták. Nem körbejárták, megalkuttak vele. Tehát kötött egy alkut, ami neki rövid távú alku volt, de akkor megérte, ugye a 22-es választás előtti időszakra szólt egy alku. Ezt ő megkapta, és akkor utána mindent megszavazott úgy, ahogy volt. Most nem tudom, hogy mi lesz az alku, meg hogyan, mert ez nyilván menet közben fog majd kiderülni, de alapvetően, hogyha bejön a gondolkodása, hogy ő meg tudja blokkolni a 7 éves költségvetést, ez egy nagyon izgalmas felvetés, és nagyon érdekes, de hadd emlékeztessek rá mindenkit, hogy az Európai Unióban fontos a 7 éves költségvetés, amit egyébként hivatalosan úgy hívnak, hogy több éves pénzügyi keret, tehát nem is kell, hogy 7 éves legyen. Igen, mert költségvetése van évről de ott évre. vannak ugye az éves költségvetés. Az Európai Unió éves költségvetésekkel működik. És az Európai Unió elműködget majd tovább az éves költségvetésekkel. Orbán Viktor annyit ér el maximum, hogy az egyik legfontosabb szuverén eszközt kicsorbítja, és onnantól az Európai Unió majd elfogadja a maga éves költségvetéseit, ahhoz nem kellenek a tagállami konszenzus. Tehát az működik lasszul. Azért nem hallunk róla soha, mert ez egy évente esedékes folyamat, amit az uniós intézmények letolnak. Most, ha Orbán Viktor a szuverenizmus jegyében ki akarja csorbítani az egyik legerősebb szuverenitás fegyvert, akkor ez beszélje meg szuverén barátaival, hogy ez jó ötlete. Szerintem nem jó ötlet, és nem fog működni. Nagyon szépen köszönöm, hogy Nagyon itt voltál velünk. Latman Tamás nemzetközi jogászt kérdezhettem. Ennyi fért az EU Vízió mai adásába. Köszönöm, hogy velünk tartottak.